Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. A mai videónkban egy igazi hungarikumot fogunk elkészíteni, lángos fogunk sütni. Ugye a lángosnak is rengetegféle változata van. Ugye régebben volt például, amit csak úgy hívtak, a standos lángos, ugye az ropogós volt, vékony tésztája, nem ma például kimegy az ember a piacra, lehet kapni vastagabb tésztával, jó puhát, tehát a lángosra és lángos között is van különbség, ki melyiket szereti. És persze van nagyon sokféle lángos, a sima fokhagymás lángostól kezdve a sajtos tejfölös lángoson át, vannak a töltött lángosok, ott már csak az emberi kényszerhetünk szabhat, tehát hogy mit tesz bele. A lángost többféleképpen el lehet készíteni, ugye van burgonyás lángos például, vagy van, aki csak vízzel, van, aki csak tejjel csinálja a lángost. Mi most joghurtot is fogunk felhasználni, natúrjoghurtot, de majd másik videóban bemutatjuk, hogy milyen az, ha például csak vízzel, vagy ha csak tejjel csináljuk, vagy például a kettővel együtt. Van, aki szokott csinálni úgymond hűtős lángost is, ami begyúrja a tésztát, meg kell a tésztát, kigombócozza, és akkor napon keresztül, hát azért nem heteken keresztül, de azért 2-3-4 napon keresztül eláll a hűtőbe, és akkor mindig csak annyit süt meg frissen, amennyit megesznek. Na, mutatjuk, ahogy mi készítjük ezt a fajta lángost, mutatjuk a hozzávalókat, és akkor elmondom majd, hogy hogy csináljuk. Miután megismertük a hozzávalókat, el lehet kezdeni összegyúrni a lángost. Ugye, amit ki van téve, kísértetiesen hasonlít a pizzához, annyi különbséggel, hogy a pizzatésztánál nem használtunk joghurtot, és ott egy picit több vizet használtunk. Viszont aki a lángost nem joghurttal akar csinálni, csak vízzel, akkor ez az 500 g-nyi liszthez körülbelül 3-3,5 deci vizet adjon hozzá, langyos vizet. Mi most csak 2 deci vizet fogunk hozzáönteni, mivel itt van egy 2 deci joghurt is. Na, első lépésben ugye felfuttatjuk az élesztőt, amit egy kis cukor segítségével fogunk megcsinálni, belemorzsuk egy kis tálkába, hozzáadjuk a cukrot, és langyos vizet öntünk rá, ebből a 2 deciből langyos vizet fogunk hozzáönteni. Elkeverjük, megvárjuk, még felfut az élesztő, utána a lisztbe beletesszük az 1 evőkanálnyi sót, a 3 evőkanál olajat, összeöntjük a felfuttatott élesztővel, és szépen még a maradék vizet hozzáadagoljuk, közben meg kiragasztjuk a tésztát. Lehet géppel is dagasztani, kézzel is. Én jobb szeretem amúgy kézzel dagasztani. Kicsit hosszabb ideig tart, de nem kell annyit mosogatni. Na, be is dagasztottuk a tésztát, ugye láthattátok, hogy milyen segítségem volt.
Ha jól dolgoztunk, akkor egy enyhén ragadós, ragacsos, de jól kezelhető, jó állagú tésztát kellett, hogy kapjunk. És ezt most 40 percig langyos helyen keresztjük. Akkor megtörtént a dagasztás, most kivárjuk azt a 40-45 percet, még langyos helyen meg kell a tésztán, körülbelül a duplájára fog nőni. Ez alatt az idő alatt megcsináljuk a fokhagymás öntetet, ami nem nagy ördöngőség, csupán annyiból áll, hogy 1 vagy 2 geresz fokhagymát, ugye ez a mennyiséghez, 1 vagy 2 geresz fokhagymát lereszelünk, és fele-fele arányba felöntjük olajjal, illetve vízzel, és jól összekavarjuk és besózzuk. Aztán csinálunk egy töltött lángost, mert ebből a mennyiségből körülbelül 4 darab lángos jön ki. Megcsinálok 3 simát, meg egy töltöttet. Megnézzük, mi van a hűtőbe. Terveim szerint teszek bele felvágottat, szalámit, kolbászt, reszelt sajtot, csípő és piros paprikát, és kész is lesz a töltött lángosunk. A töltött lángosnál arra kell igazából figyelni, hogy ne legyen azért akkora súly benne, hogy kiszakítsa a tésztánkat. Ugye a lángost el lehet rontani azzal, hogyha túl kell a tészta. Bevallom őszintén, én is jártam már így. Meg volt beszélve, hogy vendégek jönnek hozzánk. Nem tudom, mintán 2-re volt megbeszélve. Begyújtam a lángost, 2-kor még sehol senki. Utána én nem is foglalkoztam a tésztával, megjöttek a vendégek, hát ki volt repedezve, ki volt száradva az egész tészta, tehát nem lett jó a lángos. El lehet még úgy is rontani, hogy nem bő forró zsíradékba sütjük ki, hanem még nem melegedett fel teljesen a zsíradék, úgy tesszük bele, mert akkor meg nagyon megszívja magát zsíradékkal, vagyis olajjal. Ugye sokszor szoktam olvasni, hogy milyen olajat használnak lángos sütőkbe. Hát azért itt van, de nem kell olyan speciális olajat venni. Szerintem egy sima napraforgó olajba is elég ezt a 4-5 darab lángos kisütni. Na, körülbelül ennyi, akkor csináljuk a fokhagymás öntetet, illetve összeválogatjuk, hogy mi van itthon, és akkor csináljuk meg a lángost. Elő van készítve minden felték megvan a lángosunkhoz, a sajtos tejfölöshöz, a fokhagymáshoz, illetve a töltött lángoshoz is. Még van egy kis időnk, még kell a tészta, egy pár percünk még van. És ha már hungarikumnál járunk, akkor nem maradt el a finom másik hungarikum, a finom magyar pálinka, kedves egészségetekre. Köszönjük, hogy ma is minket néztek, és akkor süssük meg ezt a finom lángost. Finom. Eltelt a 40-45 perc. Nézzétek meg, hogy a tészta szinte a duplájára kell. Ezen jó munkát végeztünk, és a kicsit megnyomkodjuk, érezzük, hogy milyen könnyű puha tésztája lesz. Ugye van a pizzánál, mondtam a múltkor, hogy a pizza meg lángos közt az is különbség, hogy a pizza tésztát lisztes felületen dolgozzuk össze, a lángost, azt viszont olajos felületen, szóval ide is tettem egy tepsit, be is olajoztam, és olajos kézzel fogom azt csinálni, hogy ezt a mennyiséget 4 fele választom körülbelül, 4 jó teniszlabdányi nagyságra, és összegombócozom, mindjárt mutatom is, hogy fogom készíteni. Ugye, kicsit olajos kéz,
lecsípek egy darabot belőle, és akkor elkezdem kifele gombócozni. Úgyhogy mindig kifele hajtogatom egy kicsit. Kifele, kifele. Így egy szép sima felületet kapunk, és a végig alul elcsípem, és kész. Na, láthattátok, hogy megtörtént a kigombócozás, és ugye olajos felületre, és a tetejét is beolajoztuk egy kicsit, hogy ne száradjon ki ebbe a 10-15 percben, így itt egy picit hagyjuk kelni. Addig alá is kapcsolunk a tűzhelynek, forrósítjuk az olajt, felforrósítjuk, de mikor tesszük bele a lángost, egy kicsit visszavesszük, hogy ne kapja meg, ne égjen oda a lángos, mert hamar meg tud barnulni, hamar meg tud égni. És majd mutatjuk is, hogy ahogy kinyújtjuk a tésztát, kinyújtom a tésztát, és a óraanként körülbelül 1-2 percig kell sütni, hát azt ugye látni is fogjuk, hogy fog kicsit pirulni, barnulni a lángosunk. Akkor felforrósodott az olaj, keltek még egy pár percet a tésztáink, és akkor elkezdjük őket kinyújtani. A töltöttet csinálom meg utoljára, és azt a legnagyobb gombócból fogom. És elkezdjük kinyújtani szépen, körkörös mozdulattal nyújtjuk. Ugye, ha minél vékonyabb lesz a tészta, annál ropogósabb lesz. Egy picit vastagabbra hagyjuk, akkor meg ugye jól meg fog dagadni, jó kis lukacsos tésztánk lesz elvileg. Aztán majd meglátjuk, hogy milyen lesz ez a gyakorlatban. Olajunk is már felforrósodott. Ugye a töltött lángos is így fogjuk majd kinyújtani. Csak azt letesszük felületre, és akkor majd be fogjuk tölteni, és úgy feltekerni. Vigyázni kell, fel ne csapjon az olaj. Meg ha nagyon megindul itt a kis tészta, egy picit ki lehet csipkedni, hogy ne ragadjon fel nagyon. Ez a lángos a segítségemé lesz, mert ő gyújtja.
elkészültek a lángosaink, mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye láthattátok, hogy nem olyan nagy ördöntőség elkészíteni otthon egy lángost, és kívül dobogós, belül puha. Én szerintem tökéletes lett, de majd a szakértők megmondják. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztást és egy lájkot, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Találkozunk legközelebb, addig is vigyázzatok magatokra és minden jót! Sziasztok!